Na hát, szia Szilárd! Itt nálunk Szia Elbe! a stúdiónkban, itt a podcastben. A nézőknek azért bemutatnálak, hogy Hey Szilárd marketing szakemberrel ülök éppen ezen a beszélgetésen. Mi már ismerjük egymást egy pár napja, mert ugye egy workshopot tartasz nálunk, és minket készítesz fel így a marketingből, kommunikációból és ezekből a dolgokból. Szóval ezért tegeződünk, nekünk már van egy ilyen viszonyunk, és mi már megegyeztünk, vagyis hogy te felajánlottad, hogy tegeződjünk, ugye? Szóval Szilárd, csak azt szeretném kérdezni tőled, hogy hogyan kezdődött neked ez a pálya? Honnan jött az iklet, hogy ezt szeretnéd csinálni? Hát ezt is üdvözlöm a nézőket. Önök, hogy itt lehetek. Nagyon jó vásárhelyen lenni, és az egyetemen. Nagyon jó kis közösség. Hogy kezdődött? Húha, ez ilyen lehetne egy mese. De igazából nem mese. Mert mindig is érdekelt a kommunikáció, és az első diplomám az egy ilyen általánosabb diploma, ilyen bölcsész-szerű diplomám van, és a második pedig a külkeren végeztem Budapesten, mert most ugye a BGE néven fut, és ott PR marketingen szakon végeztem, ugyanis azt vettem észre a 10-es éveim végén, hogy elkezdenek érdekelni a reklámok. És utána néztem, hogy hogy a reklámokkal hogy tudok ilyen kapcsolatba kerülni, hogyan tudnék reklámokat készíteni, és akkor így jött a Külker főiskola Budapesten, és hála Istennek, hogy bejött, mert ugye most vagyok 44 éves, öregszem sajnos, de azt jelenti, hogy már több mint 20 éve foglalkozom ezzel, mert foglalkozom, és mint vállalkozó, úgy 15 éve csinálom ezt, 15 éve foglalkozom marketinggel úgy, hogy külsősként segítek a cégeknek, és hát emellett pedig nagyon szeretem azt, hogy tudok tanítani, például nálatok is itt Marosvásárhelyen. És nagyon jól csinálod. Hát ezt így most így elmondom. Zavarba hozol, és igyekszem. Ez nagyon jó érzés átadni egy tudást, főleg úgy, hogyha van fogadókészség, és itt nagyszerű emberek vannak. Szóval nekem ide eljönni, az nem egy teher, nem egy munka, mert nyilván azért felkészülök rá, és komolyan veszem, hanem egy feltöltődés, mert hogy én mindig tanulok tőletek is valamit. És mindig szívok be valamit, és ez egy nagyon jó érzés. És nekem ezért fontos a tanítás a munka mellett. Mert ugye a munkából megélek, az a tanítás, ez pedig egy pluszt ad az életembe, ami nem feltétlenül a pénzről szól. Mert nem minden a pénzről szól. Te említetted azt, hogy az előbb, hogy ugye a 10-es éveid végén ugye a reklámok kezdtek el érdekelni. Ezt így hogy kéne elképzelni, én erre lennék kíváncsi, mert hogy engem is érdekelnek a reklámok, de hogy így elkezdted nézni a tévébe a reklámokat, és akkor így ez milyen maga, ez igen, érdekes. Meg ugye a 90-es évek vége, az ugye én 80 születésű vagyok, megéltem a rendszerváltás Magyarországon, és ugye már értelmeztem is ezt a rendszerváltás nevű történetet, és aztán kinyílt a világ Magyarországon is abból a szempontból, hogy nagyon sok nyugati hatás kezdte élni Magyarországot. És egészen jó reklámok készültek már a 90-es évek végén is egyébként. Postabank reklámot tudnám mondani, ugye ezt akkor ugye a Sas Istvánnak rengeteg reklámja volt már 80-as évek, 70-es években is. Ezek nyilván mind-mind hatottak rám, és elkezdtem utána olvasni, akkor nem volt internet, akkor könyvekben néztem én csak utána. És szépen kialakult bennem egy vágy az ügyben, hogy ez a marketing miről szól, az, hogy termékeket felépítünk, az, hogy megtaláljuk a fogyasztóinkat, és azért mentem utána ebbe az irányba. És ugye arra is kell gondolni, vagy én gondolom, hogy ugye így, ahogy halad újabb generációk, újabb történetek, ebbe is egyfolytában fejlődni kell. Tehát, hogy mindig új lesz a reklám, mindig új lesz a marketing, hogy például neked ez könnyű így felvenni a lépést ezekkel a történetekkel? Nagyon fontos dolgot mondasz. Én azt hiszem, hogy ugye minden kreatív szakma, a marketing az mindenképpen kreatív szakma, de ugye ti is média szakosok vagytok, a média ugyanerről szól, hogy lifelong learning, hogy egész életemben tanulnom kell, utána kell menjek. Ráadásul ugye megjelent az online marketing 2000-es években még durvábban, ma meg ugye 10-es évektől a social media, és olyan gyorsan változik ez a felületek. A Facebook, TikTok mindig kialakul valami, lesz valami új, ezt meg kell tanulni, meg kell tudni kezelni. Tudnunk kell azt, hogy milyen hatással vannak ezek az emberekre. És igen, nagyon fontos, hogy legyen update-olva a tudásunk. Hát például ugye most az AI, ami kezd behasítani, berobbanni, és ilyenek. És te azt hogy látod például neked, az így segíteni fog a munkádba, vagy pont elvenni fog a munkádból? Kicsit szurkál, hogy... Erről beszélgettünk pont órán, nagyon jól beszélgettünk róla, részben egyet is értettem veled, mert
én azt hiszem, hogy nem fogja elvenni az mesterséges intelligencia a munkánkat jelen pillanatban még. Lehet, hogy lesz egy időszak, amikor elveszi embereknek a munkáját. De nem fogja mindenkiét elvenni. Mert lesz legalább egy olyan ember vagy kettő, aki kell tudnia kezelni a mesterséges intelligenciát, és azt a felületet, amelyről kapjuk az információkat. Ugye van egy nagyon jó dolog az emberi agy a mesterséges intelligenciával szemben, hogy a mesterséges intelligencia csak abból tud dolgozni, ami már elmúlt. És abból tud kreatívkodni. De az emberi elme azt meg sokkal jobban tud jövőbe látni, sokkal jobban tud alkotni. Még. Nem tudom, ez hogy lesz a mesterséges intelligenciánál, de az emberi agy ilyen szempontból sokkal-sokkal fejlettebb. Én szerintem nem kell ettől félnem, használni kell, szóval ugye talán volt egy nagyon jó médiakonferenciát Marosvásárhelyen, ahol pont ez volt a téma, és ott is többen elmondták, ugye Jakab tanár ugye fél ettől, de nyilván azért, mert hogy a fotóművészetre milyen hatással tud lenni, de például az én szakmámra, például a szövegírásra, hogy én csinálok egy Google Ads kampányt, vagy bármilyen hirdetésszöveget kell írjak, akkor ez egy fáradt éjszakán tudok belőle meríteni ihletet. Legyünk őszinték, vagy ChatGPT-ből. Hát akkor az alkotónak segít az alkotást mindenképpen. elvégezni. Mindenképpen. Ebbe kell segítsen. Mindenképpen segít. Tehát, ne lássuk annyira riasztónak a jövőt, hogy most itt jönnek a robotok, és itt szerintem nem kell. Minket, és így a kávégép feltámad az egyetemen, mert annyit szidjuk, mert hogy nem adja ki a kávét. Igen, szerintem nem kell. Szerintem nem kell félni ettől. És elmondta a Kósan tanárnő is, hogy igazából a diákok is használhatják ezt, és nektek is fontos szerintem információforrásnak, ihletforrásnak, meg hát nyilván túl tökéletes dolgokat tud írni egy mesterséges intelligencia, míg az ember azért tökéletlen. Én szerintem az emberi tökéletlenség, ez zseniális dolog. Én imádom azt, hogy nem vagyok tökéletes, és imádom azt, hogy az emberek nem tökéletesek. Hát pont ez kell szerintem mindenben, hogy ez a tökéletlenség az, ami megadja úgymond a savaborsát egy alkotásnak, vagy akár egy kampánynak is, vagy akár egy reklámnak is, mert hogy az, ami nincs benne, vagy amit a gép nem lát bele, azt látja bele az ember. Pont az a kicsi hülyeség, amit mi látunk bele, vagy mi gondolunk bele. Egyetértek. A túlgondolás. Talán igen, itt a túlgondolás az, amit az AI nem tud csinálni alapvetően. Mert mi lelátunk egy reklámot, és már a hülyeség elindul a fejünkbe, már túl gondoljuk, már tovább gondoljuk, és ez az, amit az AI nem tud kezelni még, vagy hogy nem gondolja, hogy mi túl fogjuk azt gondolni. Igen, meg nincs benne az emberi lazaság. Igen. Szóval az embereknek azért van a lazasága, jobb esetben, és ez még hiányzik belőle egyelőre. Nem hiányozni is fog belőle, hogy tudjuk mi is hozzátenni, de hogy igen, hogy szóval azért csak jó embernek lenni. Na. Ezt teljes mértékben aláírom, hogy azért jó embernek lenni. És a másik dolog az, hogy ugye ezt a szabályozások, azok lesznek még érdekesek, mert ugye aztán ugye a személyi jogokat, meg ezeket, amiket fel is hoztak, ugye nálunk a másodévesek ezt dolgozták fel, a lányok, hogy a személyi jogokkal hogy lehet majd itt játszadozni, meg minden, hogy lesz egy szervezet, aki az AI-t felügyeli úgy amúgy, vagy lesznek az alkotók kell majd felelősséget vállaljanak az AI-ért. Tehát ez is egy jó kérdés még, hogy itt hogy lesz például. Meg az is nagy kérdés számomra, hogy például, amit a lányok beszéltek, itt az egyik operatőr kollega is pont előadást tartott, hogy nem tudhatjuk pontosan, hogy egyébként előfordult-e az a rendszerben, hogy létrehozunk ugye egy képet a mesterséges intelligenciával, és mondjuk van-e arra esély egyáltalán, vagy mennyi esély van arra, hogy ugyanolyan képet csinálunk mesterséges intelligenciával. És ez tök érdekes, mert valaki már megcsinálta előttem, de én nem tudom, megcsinálta. Azon megcsinálom én ugyanúgy még egyszer. És akkor erre mi a garancia? Ki az első? Van-e első? Hiszen nem én csináltam, a mesterséges intelligencia csinálta. Hát meg a másik azt szerintem, hogy a majd... Szóval azért vannak itt kérdések, megmondom őszintén. Meg van egy negatív hangja is ugye ennek a történetnek, főleg ezekkel az ilyen deepfake, vagy az ilyen fake newsokat elterjesztendő történetek, ugye az AI még könnyebbé válik. Tehát az ilyen hoaxokat... Nagyon kell figyelni. Nagyon könnyű válik, és ezt is ugye ki kéne szűrni, és ez is egy nagyon nehéz, hogy mindenkinek ugye egy olyan szűrőt tanítsunk meg, amit tud ő kezelni, hogy ja igen, akkor ez biztos, hogy fake news. Mert hogy én úgy gondolom, hogy ez amúgy mint a kommunikációs szakembereknek is majd egy nehézség lesz, hogy például egy cég lehoz egy másik cégről, vagy egy ilyen fake news-t, és akkor így kiakad mindenki, de hát hogy ezt hogy hoztátok le, hogy ez mi? És akkor ott kell majd magyarázkodni, hát hogy ez fake, ezt mi nem mondtunk semmi ilyesmit, és szerintem itt ezzel látod, hogy ebben is kell majd fejlődjenek a tehát akik a tárgyalásokat vagy a kommunikációt vezetik ilyen szempontból. Én ketté választanám, mert ugye mondtad azt is, hogy magában az internet felhasználók is, hogy figyelniük kell, tök igazad van, értek vele, sőt, azt hiszem, hogy az átlagos internet felhasználó nem tudatos. És pont ezt használják ki azok az átverések, azok a cégek, akik be akarnak minket húzni. Lehet egy adathalászat, lehet bármi más.
Hiszen ma már tudnak létrehozni olyan oldalakat, ami megtérítésig hasonlít egy adott banknak az oldalára. Vagy tudnak csinálni bármiféle más adathalász átveréseket, ami elég sűrű van egyébként, akár Európában is. Én pont most találkoztam vele, hogy így postán, tehát ilyen, hogy megérkezett a csomagod, vagy a csomagot fennakad a postán, és akkor add meg ezt az e-mail címet, lép be az oldalra, és belépsz az oldalra, és mint egy postai oldalra lépnél be, de adj meg az e-mail címedet, kódodat, bármit, abban a pillanatban ők azokat már le is lopták az egész történetet. Hát persze, tehát, ugye a Marketplace-on és a Facebookon elterjedtek azok, hogy te felteszel valami hirdetést a Marketplace-re, és megkeresnek téged vevők, hogy meg akarja venni a terméket, viszont ő azt kéri, hogy a DHL-en keresztül menjél, vagy bármelyik másik ilyen cégen keresztül, ami persze kamu oldalra viszi át, és ott már előre elkezd az adataidat, elő kell fizessél te. És ebben nagyon sokan belesnek. Mert nem vagyunk tudatosak. Nem figyelünk oda. Ugye mindent elhiszünk. És van egy korosztály, a legidősebb korosztály, 60 pluszosok, akik ugye abban szocializálódtak, hogy akkor nem volt még internet, hanem ugye papír alapú újság volt, ami benne van, az igaz. És nekik az internet az egyenlő az újsággal. És az interneten olvasnak, azt tökre elhiszik. De ez megnehezíti a ti munkátokat is. Ez nagyon megnehezíti. Mert hogy ti is még be kell, nem csak az, hogy jót kell csináljatok, hanem még azt is be kell biztosítsátok, hogy ti vagytok az igaziak. Tehát, hogy ez nem fake, ez nem semmi, hogy ez tényleg egy igaz történet. Hát ugye pont most nagy kedvencem Falusi Marian énekesnő, szerintem csodálatos hangja van, és most fogyott. És az egyik legfrissebb ilyen átverés az, hogy az ő képével egy bizonyos terméket próbálnak eladni, ami egy fogyasztó dolog. De nem adta hozzá az engedélyét. És nincs vele szerződésbe. És rengeteg ilyen volt, hogy visszajönnek ismert embereknek a fotójával, arcképével, és oda teszik egy brand mellé. És ami nyilván lehúzza az embereket. És lehet, hogy ez a brand csak 2 napig él papíron, vagy 2 napig van, de addig egy csomó embert lehúznak vele. Nagyon-nagyon sok veszély van ránk, és igazából ez sem a mesterséges intelligenciának a gonoszsága, az emberek a gonoszsága. Igen. Az ember használ fel rosszra a mesterséges intelligenciát. Már csak az egy plusz segítség, ugye, erre a részre is. Így van. Hogy megkönnyíti ezt a műveleteket, ezeket a műveleteket is megkönnyíti. És tényleg például mi az eljárás, akkor én tudok ilyen példákat, itt Vásáron is történt, hogy például van egy Instagram profilod, azon van egy kép, amin szerepelsz, és mondjuk egy jó kép tényleg. Igen. És utána egy mész Instagramon, pörgeted a reklámokat, és egyszer csak meglátod egy ilyen, mit tudom, képszerkesztő reklámba a te képedet. Ez egy nagyon jó kérdés. Ugye elvileg, amit mi feltöltünk az Instagramra vagy a Facebookra fotót, azzal a Facebook és az Instagram rendelkezhet. Na, ezt akartam. De az nem azt jelenti, hogy ő kiadhatja harmadik kézbe. Ez nagyon fontos. És igazából az a kedvencem, amikor odaírják, hogy a kép felhasználása, stb. Hát igazából, ha te megosztasz valamit, publikussá teszel. Ugye azzal beállításod mondjuk a Instagram fiókodnak, hogy mindenki láthatja, amit kiposztolsz, akkor nagyon nehéz megszűnöd az, hogy azt ne használják fel. Nyilván más jelent az, hogyha mondjuk valaki ebből pénzt akar keresni a te képeddel, az megint más kérdés. De nagyon nehéz ezt beszabályozni. Nagyon-nagyon nehéz. Igen, csak hogy ezt nem az Instagram használja fel, hanem az Instagram felületén futó bármilyen reklám. Na az már gáz. Erre az már probléma. Láttunk, nem is igen, egyet. Az már probléma. És ilyenkor hiába is futsz neki igazából pereskedni, vagy bármi, hogy szedjétek le, mert gondolom... De nyilván más az, amikor egy nagy cégnek a termékeit veszik le, akkor azok a nagy cégekre nagyon odafigyelnek, meg vannak már algoritmusok, amelyek figyelik azt, hogy milyen védjeggyel rendelkező terméket használ föl bárki a kommunikációjában. És ezért van az, hogy én mindig azt mondom ügyfeleimnek, hogy csak olyan fotót használtok fel, ami jogtiszta fotó. Mert akkor nem lehet baj. Minden oda... Általában összes ügyfelemnél a Facebookra is csak olyan fotókat használunk, ami vagy saját fotó, mi készítettünk, vagy pedig olyan stockfotó, ami jogdíjas fotó volt, és kifizettük el a jogdíjat, és így nincsen probléma. Igen, ezt így mondtad is, hogy az ügyfeleiddel való kommunikáció innen, de pont kíváncsi vagyok, hogy működik? Tehát van olyan cég, akivel mondjuk mint tanácsadó dolgozol, igen. Vagy van olyan cég, aki azt mondja, hogy oké, szabad kezet kapsz mindenbe, a te belátásod szerint intézzünk mindent. Általában az úgy működik, hogy megbíznak bennem. Ugye ki kell alakulni egy kémia. Ha nincsen kémia közöttem és az ügyfél között, akkor nem fogunk tudni együtt dolgozni. Van ilyen is egyébként. És ez nem feltétlenül arról szól, hogy én vagyok a rossz vagy az ügyfélem, az csak ez egyszerűen nem találja a közös hangot. Mindenkinek van egy saját stílusa, nekem is van egy stílusom, valaki ezt szereti, valaki nem szereti. Aki nem szereti, az nyilván nem fog velem dolgozni, aki meg szereti, az meg velem fog dolgozni. Ez az alap. Innen indulunk ki. Ez az emberi oldala. Meg szokták tőlem kérdezni,
hogy mi a garancia az én munkámra. És ez tök egyszerű a válasz. Nekem akkor jó, hogy ügyfelemnek is jó. Mert ha neki megy a szekér, akkor nekem is megy a szekér. Igen. Ugye én abból nekem akkor lesz jó, hogyha ő sokáig tud élni, a vállalkozásából egyenlő a bevétele, akkor reményeim szerint nekem is nő a bevételem. Szóval ez motivál benne, ez egy nagyon fontos az alapmotiváció, és nagyon jó alkotni. Szóval valami egy kezdő vállalkozásnál létrehozol valamit, és azt látod szépen növekszik, mint egy szép fa. És azt gondozod, odafigyelsz rá. Ez egy nagyon kreatív és csodálatos foglalkozás. Az, hogy mennyire tudok hatni egy tulajdonosra, vagy egy cégvezetőre, ez változó. Egy cégvezetőtől is függ. De általában azért marketinges kérdésekben hallgatnak rá. Valahol csak egy bizonyos dolgot csinálnak annak az adott cégnek, valakinek csak Google Ads kampányt csinálnak, valakinek meg teljes brandinget. Hát meg gondolom, nagyon te is tudod a határaidat, tehát hogy mit nem lehet már természetesen. Be nem szabad már bele. Természetesen, és inkább, ha olyan munkafolyamatról van szó, mint például a SEO, kereső optimalizálás, magyar nevén, akkor inkább ajánlok egy szakembert, aki együtt tudok dolgozni, mert egyébként olyan marketinges nincsen, az hazudik, aki azt mondja, hogy mindenhez ért. Olyan nincs. Hanem olyan van, hogy van egy rálátása bizonyos szakterületekre, és azért egy-két dologban jó. De olyan, hogy mindenhez ért, olyan én nem hiszek. Olyan, mint nem tudom, emlékeztek rá ti már, hogy volt ez a Remekelek című műsor, rajzfilm, ez a Mekkelek. Igen. Na, ez kb. Ez olyan. Olyan nincsen, aki mindenhez ért. Az kamu. Mindenkinek azt javaslom, hogyha elkezd vállalkozni, és mondjuk, mint külső tanácsadóként dolgozik be cégeknek, hogy sose csak egy céggel dolgozzál, még akkor sem, hogyha az abban adott pillanatban jól fizet, mert bármi történt azzal a céggel. És ha az a cég elmegy, akkor viszont nincs bevételed. Mert bármi történhet. Szóval arra kell törekedni, hogy minél több lábon álljál. Viszont ennek ugye az a veszélye, és ez sokan beleesnek, egyébként én is beleestem, hogy valamikor az ember túlvállalja magát. Be kell osztani az időmet, van egy bizonyos feladat szám, amit nem vállalok be többet, mert hogy nem tudnám végrehajtani a feladatokat. És az a feladat minőségére és rovására Pontosan. És ugye nekem azért is nehéz, mert én nevemből élek. Én azt szoktam mondani, hogy akkor kíváncsiak rám az ügyfeleim, hogy keressem a Google-ben. És akkor kiad egy csomó találatot rólam. Szóval igazából, ha nevemet viszem a vásárra, akkor nem tehetem meg, hogy úgy hibázzak, ami az én alkalmatlanságomból lehetne valami. Mert nyilván mindenki hibázik. Én is hibázok. Ez egy emberi dolog, ahogy szokták mondani elég közösen, de tényleg egy emberi dolog. Tehát, hogy bennünk van az is, hogy csak fel kell ismerjük a hibákat, és jól kell utána lereagáljuk, hogy falnak futunk, vagy felállunk, és teljesen újra gondoljuk, és újra szervezzük a csapatokat, meg mindent, és akkor nyomjuk elő ezerrel tovább. Igen. És apropó ilyen hibázás, vagy ilyesmi, neked volt az életedben tényleg olyan, amikor így azt mondtad, hogy jó, kész, tehát hogy ez egy nagyon nagy szar. Tehát ez egy szarvihar, tényleg így szépen élve, hogy ezt már nem lehet megoldani. Belegondolok, olyan több olyan szétválasztanám. Jó, nyugodtan. Szétválasztanám. Olyan is volt például, hogy volt egy nagyon jó termék, egy mai napig működő magyar brandről beszélünk, országos magyar brandről, és elkezdtünk együtt dolgozni a tulajdonossal, viszont éreztem rajta, hogy ő nem ad át nekem olyan információkat, amiket kellene a munkámhoz. És azért nem adott át információkat, mert nem bízott bennem. És valószínűleg nem bennem nem bízott, hanem úgy általában bízott a marketingesekben. Mert hogy sajnos így a Magyarországon, hát ilyen, nem is tudom, szóval a 90-es évek elején mindenki modell akart lenni. Akkor a 2000-es évek elején mindenki a tévében akart szerepelni, most meg a 2010-es évektől mindenki marketinges akar lenni, és mindenki ért a marketinghez. Szóval úgy azért nehéz dolgozzál, hogy mindenki ért a marketinghez. És sokszor meg akarják mondani, hogy mit csináljak, úgyhogy igazából én tudom, mit kell csináljak. És egyébként én szóvá is teszem. Szóval én pont az ember vagyok, aki elmondja, amikor lennetek egyet a megbízommal, mert hogy ez az én felelősségem. Szóval miután elmondtam neki, hogy figyelj, ne így csináld, hanem így csináld, de ő mégis inkább úgy csinálja, az már az ő felelőssége. Viszont elmondtam neki, hogy csinálnám. Én ez szarvihar volt-e? Volt olyan szarvihar, amikor például
megtámadták az ügyfélnek a weboldalát. És akkor az azért volt kellemetlen, mert Google Ads kampányokat vittünk arra oldalra, több landing oldalunk is volt, és ezeket betámadták. És akkor ilyenkor le kellett adni a Google Ads kampányt, a webfejlesztőknek, meg a rendszergazdáknak ugye nyilván cselekednie kellett, újra telepíteni az oldalakat, stb. Ez pedig ez egy jó szarvihar volt. Uh-huh. Ez egy ilyen krízis helyzet. Persze, meg olyan is van, amikor mondjuk az online-ban ez annyira nem vész, de mondjuk egy printben már vész, akkor kimegy valami szólap rosszul, vagy egy helyesírási hibával. És lehet, hogy hiába nézzetek át 6-an, akkor is van benne egy helyesírási hiba. És az nagyon gáz. Szóval így igazából igen, előfordulhatnak problémák. Mondjuk én azt hiszem, hogy az online-ban az a jó, és azt a Zuckerberg mondta, nem én, és az egyet értek. A Zuckerberg azt mondta, amikor megkérdezték róla, hogy mi a vélemény a Facebookról egy konferencián, és hogy vannak hibái így meg úgy, és akkor azt mondta a Zuckerberg, hogy a kész a sokkal többet ér, mint a tökéletes. És azt nagyon megjegyeztem. És ebben nagyon igazam van. Ez egy nagyon jó gondolat amúgy. Nagyon. Ez tényleg. Nagyon jó gondolat, mert hogy ha mindig a tökéletességre akarunk törekedni, ami egyébként helyes. De ha mindig azt várjuk el, akkor az a baj, hogy sosem tudnánk semmit sem jóváhagyni, semmilyen munkát, mert mindig mindenben be lehet kötni. Mindenben van egy kicsi hiba. Bármi. És onnantól kezdve, mert akkor nincs határidő. Szóval mindig a jóra kell törekedni, a tökéleteseket törekedni, de azt hiszem, hogy a hatékonyság sokszor felírja azt, hogy a tökéleteset kell elfogadni. Uh-huh. Tehát a tökéletes lebegjen előttünk. Főleg a online világban, amikor minden nap változik valami, és mindig változik az életünk, változnak a helyzetek, akkor nem várhatunk arra, hogy mi legyünk egy tökéletes kreatívunk. Mert hogy lehet, hogy leelőz bennünket a konkurencia egy közepes kreatívval, de legalább ők hirdetnek, mi meg nem. Igen, szóval ezek ilyen érdekes kérdések, az igazság. És hogyha már így beszéltünk kicsit a negatívról, akkor így a pozitív például így volt-e ilyen, aminél azt érezted, hogy hú, na ez meg lett. Tehát, hogy már a tökéletest értétek, úgymond. Hát, tehát a kész nagyon ott volt. Igen, az első, amire büszke vagyok, az még alkalmazottként sikerült. Egy sörmárkát építettünk Magyarországon. Ez egy szlovák sörmárka volt, és akkor én voltam az egyik brand menedzsere. És ezt egy új palaszba töltötték a partnerek, teljesen megújult a címkéje, és akkor azt találtam ki, ez volt a szlogán, amire egyébként mai napig büszke vagyok. Én nem szeretem a szlogeneket, szerintem, mert túlságosan túlértékelik a szlogenek értelmét, de a printben ez jól nézett ki. Szóval az ugye lejött nagy plakátokon, volt rajta újságokban, A4-es, meg nagy utcai plakátokon, hogy azt találtam ki, hogy formában öntöttük a minőséget. És az úgy tetszett, az úgy jó volt, az úgy, azt mondom, hogy ez olyan kis elegáns. De hogy igen, hogy azt mondom, hogy ezzel jó voltam printbe, ez egy jó szlogán volt, ott volt, szép volt a maga plakát is, annak nagyon örültem. Voltak nyilván saját sörmárkáink is annó, és akkor tudtunk azért kreatívkodni. Most pedig nyilván nekem az a fontos, hogy az onlineban ott legyünk, és én mindig nézem hogy milyen márkák hogy keresnek rá, mennyire keresések száma, és akkor elkezdek valakivel dolgozni, és azt látom, hogy az én általam ápolt márkára többen keresnek már, mint a konkurenciára, akkor azt jelenti, hogy valamit jól csinálok. Szóval ilyenek vannak, ezek ilyen apró örömök. Meg mondjuk felhív egy ügyfél, hogy figyelj Szilárd, átléptük a nem tudom hány milliós határt, meg eladtunk idén ebben a hónapban 100 millió forintért, akkor ezek ilyen jó dolgok, ezeket jó hallanom. Ezek ilyen kis nyerességek. Igen, de nyilván amikor visszaesik a forgalom, akkor az is frusztrál engem, és akkor közösen gondolkozunk, hogy na, akkor mit csináljunk másképpen, mit próbáljunk ki, milyen új felületet, mit tud előbbre vinni. Itt nyilván például a TikTok megjelenése az egy nagy kihívás a cégek számára, mert sokan azt gondolták, hogy TikTok lesz a megváltó. És nem minden cégnek megváltó a TikTok. Igen, mert szerintem sokan nem értik a TikTokot. Sokan nem, így van, egyetértek, sokan nem értik a TikTokot, a működését se értik, és ami a legnehezebb, hogy a TikTok hatással van a médiafogyasztási szokásainkra. Nem csak a legfiatalabbak esetén, mint ti vagytok, hanem olyanok esetén is, mint én, a 40-esekre is hat, hiszen már mi is TikTokozunk. Nyilván nem olyan számban, mint ti, de mi is már TikTokozunk. És a TikTokon mi a lényeg? Az, hogy nagyon brutális az algoritmusa, behúzza az embert. Meséltem nektek, hogy ugye engem is van olyan, amikor egyszerűen beszippant. Igen.
Mert olyan tartalmakat kapok a TikTokon, ami engem leköt. Tudja a TikTok, hogy engem miért vagyok kíváncsi. És ugye ezért vette át a Instagramban a Reels videót, ezért csinálja a YouTube a short videókat, mert hogy tudja azt, hogy igenis fontosak ezek a rövid videók. És a cégeknek erre igenis rá kell menni. Ugye beszélgettünk ma pont a vágodról. Igen. És így nektek is nagyon fontos, hogy olyan rövid videókat csináltok majd ebből a beszélgetésből, ami egy kicsit ilyen meghozza a kedvet a nézők számára. Mert hogy lehet, hogy egyébként nem néznék meg, mert egy Hészilárd marketing szakember mit mond egy átlagos embernek? Semmit, legyünk őszinték. De ha kiesztek egy jó gondolatot a beszélgetésben, akkor azt mondja, figyelj meg, ez a kövés az milyen jókat mond. És akkor eldok megnézem. Ez simán benne van a buliban. Szóval így ezek ilyen jók. Igen, itt mondtad a TikTokot és ezt a dolgot, de hogy a TikTok az egy dolog, hogy az algoritmusa ugye csak azokat generálja neked, amik téged érdekelnek, de ott van az a, hát mondhatni pszichológiai lélektani hatás, hogy az agyat egyfolytában stimulálja. Tehát húzom, videó, és ez egyfolytában ilyen, hát már ciklikusan visszatér, és nagyon sok tanulmány készült, így olvasgattam, hogy például a YouTube videókat már nem tudják végignézni az emberek. Egy 15 perces YouTube videó már soknak számít. És ez valahol azért ijesztő, mármint szerintem. Tehát, hogy, és az, hogy a TikTokon amúgy nincsen tele reklámmal. Tehát, hogy amikor megnyitod, akkor megjelenik egy reklámblokk, de azt egyből utána tudod is tovább görgetni. Ott szerintem inkább már az ilyen termékelhelyezések, meg ezek működnek főleg. Hogy ne szakítsuk meg azt a porszívó effektust, hogy úgy beszív, mert amint megtörjük egy reklámmal, abban a pillanatban úgymond kilépünk belőle, és észreveszünk, hú, bakker, már mióta itt ülök. És szerintem erre is nagyon oda kell figyeljenek, nem? Amikor bárhova reklámot kell gyártani? Abszolút, de nem csak a TikTok az, amilyen hatással van ránk, hanem például megfigyeltem az ismertségük körömben is, akik ugye 40-esek, mint mi vagyunk, hogy egyre több streaming jött be a Magyarországra is, ugye a Disney-től kezdve a Showtime-on keresztül a Netflixig, és még van pár, sorolhatnám. Ugye ez is megváltoztatta a szokásainkat, filmnézését. Mert ugye mit csinálsz? Elkezdett nézni egy filmet a Netflixen, vagy bármelyik streamingen, akkor tudod megetni, amikor akarod. Igen. Így van? Igen. Ha felállsz, elmész, eszel közbe, ha akarsz mész pisilni, ha akarsz felhívod telefonon a barátodat, tartasz egy kis szünetet. Innentől kezdve én azt vettem észre, például a moziba, hogy egyre több ember megy ki mozifilmnézés közbe. És aztán visszajön. Hogy ez miért van, nem tudom, mert hogy pisilni mennek ki, vagy telefonálniuk kell, de eddig miért nem kellett. Tehát megtörte, úgymond a mozinak a varázsát. Igen, a streamingen simán. A streamingen meg tudod csinálni simán. Bármikor. Megnyomod a gombot, és kész, megáll a történet. És ennyi, és megnézze ugye Schindler listáját, ami majdnem 3 órás film, hogy leállítom, ami 40-szer, amikor akarom. És ezek megváltozik mindenben a fogyasztói szokásunk. Hát teljesen, és nem csak a fogyasztói szokásunk, de már másképp fog átjönni az a film, vagy az a sorozat, vagy bármi. Mert ugye, hogyha van egy íve az egésznek, és azt az ívet tartjuk, és utána úgy van felépítve egy film is, tehát abban is vannak ilyen nagyon jó fogások, persze, hogy úgy van felépítve, hogy aztán egyszer csak leérkezünk, és de végigvisz egy íven. De hogyha egyfolytában megakasztjuk azt az ívet, akkor folyton kizökkölünk, és folyton újra bele kell éljük magunkat. És lehet, hogy egy zseni filmet néztünk meg, úgyhogy megakasztottuk 40-szer, és a végén azt mondjuk, hát ez egy kicsit unalmas volt. De azért volt unalmas, mert nem vitt el úgymond a flója. Tehát nem az volt, hogy jó, akkor most nem érdekel, most ezt végig fogom nézni. Így van. Ez például ez a figyelem kérdés is, hogy egyre kisebb az idő, amíg esélyem van, mint nekem nálatok órán, megtartani a figyelmet, vagy felírni magammal a figyelmet. Ugye a TikTok miatt, ugye ez már 8 másodperc. Szóval egy átlag diák 8 másodpercen belül eldönti azt, hogy ez a téma engem érdekel, vagy nem érdekel. Ez gondolod, nagyon durva. Ez nagyon nem. Szóval amikor a tanárt majd fikáztok az órán, gondoljatok arra, hogy neki milyen nehéz dolga van. 8 másodperc van. Igen, nagyon nehéz. Az nagyon nehéz. 8 az nagyon nehéz, semmi. Ez olyan, mint ahogy beszélgettünk a Facebookon is, hogy 3 sor. Igen. Tehát ez a 3 sor. Így ez van. pont. Ez így van. Vagy nagyon, érdekessé válik, vagy nagyon durva. Az a baj, annyira felgyorsult minden, és mondjuk ez nem jó szerintem. Szóval néha azért meg kell állni. Néha meg kell pihenni, emberek vagyunk. Az igazság. De látsz rá tendenciát, hogy egyszer csak elkezdünk visszalassulni? Hú, de jó kérdés. Még nem látom ezt a tendenciát. Nyilván vannak ilyen, hogy slow food, meg már vannak, megy irányban, vannak ilyen irányzatok. És... Van ilyen slow food? Igen, hogy ugye élvezd az étkezést, aha, és akkor add át magad az étkezésnek. Mert nyilván ugye elmész egy fine dining étterembe, én
nagyon szeretem a gasztronómiát, és igyekszem minél több helyre elmenni a feleségemmel, utazgatunk, és sokkal eszegetünk is. Eszegetünk ilyen meg olyan helyeken is, nyilván fine dining-kel is megfordulok. A fine diningba igazából egy élményt veszel meg. Nem csak azt veszed meg, hogy miket eszel, hanem az, hogy hogyan eszed. Beülsz, és akkor 2 órán keresztül eszel 5-6 fogást. Ennek meg kell adni a módját. És ha belegondolsz abba, hogy te mikor ettél utoljára egy ebédet 2-3 órán keresztül a barátaiddal, akkor lehet, hogy nagyon rég volt ez erre példa. Pedig pont, hogy át kell magad adni az ízeknek, egész más az élvezete annak, mint hogy bemészünk egy fast foodba, a Meckibe. Uh-huh. És mind a kettőnek egyébként más a célja, meg más a célcsoportja, és azt hozzá kell tegyük. Persze. De olyan jó dolog, megint egy jó bort mellé, szóval ezek jó dolgok az igazság. Hát viszont a fine dining-gal pont azt látom, hogy vannak azért olyan helyek, már így nézegettem pont múltkor, hogy így elég jó arányban, értékarányban, jó árarányban már vannak. Tehát, hogy aki megengedheti magának, most nem eszik egy héten 3-szor. És egyre kisebb az árkülönbség mondjuk egy fine dining étterem és egy átlagos étterem között. Pont ezt akartam mondani. Vagy hogy nem vesz 3-szor egy héten Mekit, hanem egyszer elmegy akkor egy fine diningba. Tehát, hogy alapvetően ki lehet szerintem azt a részét keresni, csak hogy más a kultúra szerintem, és más az, hogy ez a gasztronómiai kérdés is, hogy az is ugye gyors, minden meg gyors. Igen, meg ugye imádom Olaszországot, és Olaszországban az emberek szeretnek együtt lenni. És olyan jó azt látni, amikor ott ül egy nagy család az asztalnál, hangosak, és esznek 3-4 órán keresztül. És beszélgetnek közben, és sztorizgatnak. Úristen, ez semmi nem pótolja, ez nem pótolja egy chat. Szóval azért, hogy mondjam, én online létben dolgozom, viszont szeretek élni a való világban. Ezt akartam, hogy online létben dolgozom, de a való világban élek. Igen, és ez nagyon fontos, hogy a való világban, nagyon fontos emberi kapcsolatok. Barátság, a család, ez így nyilván, így van. Tehát akkor így világszinten valószínűleg nem fog még lassulni a világ, de mi Szerintem tudjuk lassítani magunknak. Igen, hát ez is tudatosság kérdése. Tehát, hogy mi le tudjuk már így csökkenteni, mi tudjuk élvezni ezeket a dolgokat. Meg ugye mondtad azt, hogy az étkezés közben, de hát nagyon sokan étkezés közben bevallom magam néha még én is, ott a telefon, és nézek egy videót, vagy hallgatok valamit, vagy nem is hallgatok, inkább a nézekkel van a probléma, mert mindig nézünk valamit. És akkor evés közben, és akkor így volt múltkor, csináltam valamit otthon kaját, és így több idő volt a kaja elkészítése, mint a megevése. Pedig nem volt, én olyan burítót készítettem, de egy nagyon alapfélét. És így lerakom a videót, nem mondom, akkor ezt a videót megnézem, pont valami autós videót akartam, hogy érdekelnek az autók, és akkor így elindítottam ezt a videót, és így nézem, és így bakker, már megettem mindent. Pedig gondoltam, hogy ez a kaja így ki fog tartani a videó végéig. Igen, egyébként ez nagy probléma. Igen. Szóval az igazság, hogy a feleségemmel az első randink, ez egy kávézóban volt, egy online társkereső jöttünk össze, és belépett az ajtón a feleségem, hát ebből ezt felismertem, ez olyan jó az a csaj. És akkor leült velem szembe beszélgetni, és az volt az első pozitív, hogy nem vette elő a telefonját. Ott ült velem szembe ez a lány első találkozáskor, és nem vette ki a telefonját. És nem 1 órát beszéltünk, hanem nagyon sokat beszélgettünk. Úgy elment az idő. 4 órán keresztül rásízott a telefonjára. És nekem nagyon fontos. Szóval én, amikor a szeretteimmel vagyok, én nem vagyok hajlandó a telefonomhoz hozzányúlni. Mert hogy akkor nem tudok rájuk figyelni. Mert hogy elvonja a figyelmemet. Megadod a minőséget. Igen, meg kell adni a minőséget, meg kell adni a figyelmet a másiknak szerintem. Mert hogy az élet az itt van. És az itt is marad, az nem pontosan nem az, hogy itt marad, itt van, de nem vár meg. Igen. Most kell megéljük, mert nem tudhatjuk, mi lesz holnap, mi lesz holnap után. Én például szeretek posztolni magamról a dolgokat, amiket fontosnak tartok. De odafigyelek arra, hogy ne akkor posztoljak, amikor éppen azt átélem, azt a bizonyos dolgot, mert akkor nem tudom átélni. Igen. Hanem az akár 1 nap múlva is pontosan ki tudom posztolni, vagy ki tudom posztolni 2 óra múlva is. Ezek nagyon jó, és nagyon sok ember meg nem tudja átélni az élményeit azért, mert nekik az a fontos, hogy nagyon gyorsan tegyem ki az Instagramra, vagy a Facebookra, de meg azt nézik, hogy úristen, hány ember lájkolta. Igen, ezt akartam mondani, hogy nagyon sokan vannak, akik posztolnak, hogy átéljék. Hogy who care? Kit érdekel, hogy hányan lájkoltak? Nem érdekel. Mert hogy az élmény az itt van bent, a szívemben. A többi az meg már... Igen, és ezek nagyon jó dolgok.
Igen, ezt mondom, ezt akartam, hogy ebbe látom én is, hogy nagyon sokan posztolnak, hogy átéljenek dolgokat, és van, aki átéli, és esetleg majd posztol róla, vagy van, aki nem is posztol. Tehát, hogy Igen, abszolút. az is egy tök élhető dolog. Persze, hogyne. Hogy így megéljük ezeket a pillanatokat. Én láttam ilyen képeket és videókat, nem tudom, ilyen gyerekszületéskor, hogy így ténylegesen akkor ki van posztolva, vagy Insta, vagy tudjuk Magyarországon volt már erről például, hogy live-ba történik. Tehát ez szerintem ami groteszk, tehát hogy ez már tényleg groteszk. Tehát hogy ennyire elvesztődik az emberség belőle. Jó, hogy tudom, hogy voltak, amikor csúsztatott volt a történet, meg minden, de akkor is elveszik az emberség, elveszik az a pici intimitás, amink még van. Nincs pillanatnak varázsa már, szóval, hogyha annak élünk egyfolytában, hogy azon jár az agyunk, hogy mit oszunk meg munkra a social médiában, akkor nincsen pillanatvarázs. Ami legcsodálatosabb a világon. Szerintem. Ezzel tudok azonosulni. Szóval nagyon jó élni, és ne vegyük el magunktól azt a lehetőséget, hogy átéljük az élményeinket. Mert a social media pont ebbe ránt bele, hogy akkor abban a pillanatban oszd meg, de nem kell. Nem kell. Inkább figyeljünk oda magunkra, figyeljünk oda a szerelmünkre, a barátainkra. És annál nincs is jobb, őszintén. Közös programokat tervezni. Igen, az élményeket szerezni. És az, hogy egyfolytában a telefont loholunk a kezünkbe, fotózunk mindent, az nem pálya. Szerintem ez egy jó párhuzam az AI-jal és a telefonnal, és vagy ugye ezzel a szociális a social network-kal, hogy pontosan az történik, hogy az AI is megsegíti és megkönnyíti az alkotónak az alkotás létrehozását, és akkor nekünk is a telefon csak meg kéne könnyítse azt, hogy találkozzunk. De nem az legyen, hogy kipótolja a találkozást, hanem megkönnyíti, hogy nem kell már e-mailt írni, vagy nem kell már tényleg a postagalam, meg stb. Nem megírom, hogy te, nem tudom, fél óra múlva találkozzunk itt, vagy ott, vagy amott, és gyere, üljünk be egy sörre, menjünk egyet beszélgetni, sétáljunk egyet, vagy ilyenek. Tehát, hogy erre a részére jó, csak nem szabad ezt tovább engedni, hogy átvegye úgymond már a találkozást is. Nagyon fontos egy jó okostelefon, és nagyon fontos használata. Hát a mindennapokban az, hogy ide jöttem most hozzátok ide, boltra tudtam jönni. Ha nincsen okostelefon, nincsen bolt applikációm. Van bolt applikációm. Csomó helyen, amit nem beszélek nyelveket, tudok taxit hívni, úgyhogy nem esik nehezemre, mert ott van a bolt, és tudom használni. Szóval vannak, nyilván nagyon sok pozitív dolga van egy okostelefonnak, csak tudatosan kell ezt is használni. Ugyanúgy bármilyen más applikációt, vagy bármilyen más kiegészítőt az életünkben. Igen. Alapvetően most én itt a beszélgetéseim általában inkább a színházról szoktak szólni, és a rendezésről, és ezekről a dolgokról. Igen. Szóval most erre is azért rákanyarodnék. Mondtad, hogy szeretsz színházba járni, tehát hogy azért jársz, és azért itt is Igyekszem. Nem annyit járok színházba, amennyit szeretnék, megmondom neked őszintén, de igyekszem, fontosnak tartom a színházat, mert hogy az pont a pillanat varázsa. Igen, pont ezért akartam. Az pont a pillanat varázsa a színház. A film is nagyon jó, szerintem, csak ugye a filmnél fel tudsz olyan jelenetet 600-szor, amíg bekerül egy filmbe. De a színházban nincs ilyen. A színházban lehetnek olyan apró hibák, akár egy színész elmosolyodik a szerepek közben, vagy bármi, ami nagyon emberi. Igen, nagyon jó színházba járni. Én csak pontosan azért is, és itt tanultam meg Marosvásárhelyen egyébként, amit köszönök Marosvásárhelynek, meg az egyetemnek, hogy egy színész, az kiviszi a szívét, lelkét a színpadra. És szerintem egy színésznél nincsen védtelenebb, amikor a színpadon van. És ez fantasztikus dolog. Ez nézőként is mondom, hogy ez fantasztikus. Tényleg így van. És nekem nagyon jó érzés látnom olyan diákokat, akiket én is tanítottam. És mindig mondom a festőnek, hogy nézd, ő is benn volt az órámon, és ő is benn volt az órámon. Ezek tök jó dolgok, mert hogy büszke vagyok rájuk. És ez egy fantasztikus tényleg. Én nem bírnék. Szóval nem bírnék. Ugye pont a részegeket darabról beszélgettünk, meg ugye most tanapot volt a stúdiószínházban. Én azt láttam annól még a nagy színházban. Kádár Gellértékkel. És az igazság, hogy ott is el voltam képedve. Mert hogy nyilván a darab se könnyű darab. Igen. Elég erős darab. Elég erős darab, igen. De hogy ott is, hogy miket műveltek a srácok, ez nagyon durva volt. És az olyan jó érzés, úristen, hát hol vagyok én ehhez a gyerekekhez. Hát először emlékszem, amikor bementem itt a színészek közé előadást tartani, én meg voltam szeppenve. Hát én nekik beszélek, én marketing szakember, ezeknek a csodáknak. És az tök jó érzés, az igazság. Igen. Mert hogy ilyen kis, nagyon jó dolgok ezek, az igazság. Ez csak azt tudja, aki foglalkozik a színészekkel, veletek, bárki a dramaturgokkal, rendezőkkel, hogy ezek kis művészkék, és az a művészet is nagyon pozitív értelemben értem. És ez egy csoda nekem. De szerintem van egy erős párhuzam amúgy. Tehát, hogy amiről te beszélsz, amit te oktatsz, ugye, azért annak van létjogosultsága, sőt, szerintem nagyon kell, mert ugye
például az önmenedzselés, vagy a marketing, tehát ezek mind olyan dolgok, amik amúgy kellenek szerintem Hogyne? nekünk is. Tehát, hogy mi is jó, hogy ezekről tudunk. Amivel pont ez a fontos, hogy tudjuk az etikettet, és amikről beszélgettünk, nem a pont a protokollt vettük, hogy ezeket tudjuk, mert mi igen, reméljük, hogy fogunk eljutni gálákra, meg ilyen helyekre, ahova jó, hogy tudjuk. Én nagyon remélem, hogy Oscar Jertáson fogok találkozni valamikor. És azt mondták, mint égetni, szia, Szilárd! De ez egy tök nagyon fontos, és bármi lehetne egy Berlin Filmfesztivál, bármire elmehettek, hát miért ne? Adja az Isten. És ott kell tudok viselkedni, megjelenni, ez mind nagyon fontos szerintem. Csak erre akartam egy zárójelként, ugye, hogy ezeket is azért te tanítod és tanítottad nekünk ma. Igen, ez egy véletlen megkeresés alapján jött ez a protokoll. Egyszer beugrottam valaki helyett egy képzésem, ugyanis én együtt dolgozom polgármesterekkel is Magyarországon, és építem a PR-jukat. És nyilván a PR-nak nagyon fontos kiegészítő a protokoll. Így képbe kellett kerüljek a protokollról is, és ezt tudta az egyik szervező, aki szervez Magyarországon különféle képzéseket, és mondta, hogy figyelj, lebetegedett a protokoll tanárunk, hogy beugranál-e. Persze. És jól sikerült. Szóval általában most nem akarok álszegény lenni, tapasztaljátok ti is, hogy jók az előadásaim. Szóval igyekszem bevonni a közeget, igyekszem up-to-date lenni, és így rám ragadt ez a protokoll, és akkor Annával beszélgetünk, Kós Annával, hogy mondtam neki, hogy figyelj, nem szeretnétek ti is, hogy legyen egy protokoll? És mondta, hogy nem tök ötlet. És akkor így lett akkor protokoll itt is. Ez szerintem nagyon-nagyon fontos. Tehát, szerintem is nagyon fontos. Hihetetlenül, mert nagyon sokan már nem tudják, és elfelejtődnek ezek a dolgok, és elkerülünk egy olyan közegbe, ahol, mert lehet, hogy a hétköznapokban nem számít, de szerintem már a hétköznapokban is jó, ha tudjuk ezeket a dolgokat. Hogyne. Mert mi is felfigyelünk arra, ha valaki nem, és mi is el tudjuk mondani, hogy figyelj erre, majd ügyelj oda, mert ez így jobb. És nem azért tudod, hogy most letámadjuk, vagy kioktassuk, hogy jaj, ez így kell, hanem segítségképpen, hogy úgy lenne a legjobb, hogyha így csinálod, mert így akkor te is többet tudsz mutatni, mert ugye ez nagyon-nagyon fontos, ugye ez pont, amit te is mondtál, az első benyomás, és a protokollnak nagyon-nagyon szorosan áll az első benyomás, hogy mutatkozok be, hogy beszélek, hogy gondolkodok. Hát, ezek mind a testemben le tudom ezeket jelezni. Teljes mértékben, ugye nyilván egy megjelenés már adja magát. Az öltözékünk, az ápoltságunk, a hajunk, minden beszél rólunk. Még annélkül, hogy megszólalnánk. És ezt sokan elfelejtik. Pedig nem szabad elfelejteni. Mert hogy általában az ember, legyünk őszinték, van annyira hiú, és ezt mindenki értem, nem csak a marketing szakemberekre, azok meg pláne. Ezért szeretnénk jó hatással adni az emberekre, és szeretnénk azt, hogyha pozitívan állnának hozzánk. Na jó, de ezért tenni is kell. Ez magától nem mindig megy, az igazság. És oda kell figyelni ezekre a dolgokra, hogy öltözködés, igényesség. Ez nem azt jelenti, hogy nekünk a legdrágább ruhába kell megjelenni. Nagyon nem ezt jelenti. De legyünk ápoltak. Nagyon fontos az ápoltság. Az, hogy mi az, mit, hogy veszünk fel. Ugye ezt meséltem neked, hogy megbeszéltünk erről, hogy nekem a halálom a fehér zokni, szóval meg ki lehet a világból kergetni vele. De hogy igen. De hogy emlékszik rá. De hogy például fekete nadrág, fekete cipőhöz nem veszünk fel fehér zoknit. Ez Michael Jacksonnak jól állt. De hogy másnak nem nagyon áll jól. Szóval vannak ilyen alapvetések, amit azért lehetőség szerint be kell tartani. Igen, ez nagyon jó kérdés, hogy Michael Jacksonnak jól állt, vagy Michael Jacksonnak azért állt jól, mert ő Michael Jackson? Azért, mert Michael Jackson. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Nyilvánvaló. Hogy azért van egy... Meg az a kor, amikor 80-as évek, meg 70-es évek vége, akkor talán még volt is egy ilyen hullám, hogy az emberek felvették ezt a fehér zoknit. Most nem tudom, Michael Jackson miatt, ebben nem akarok belemenni, nem tudom, nem akarok is beszélni, de többen viselték. Viszont zakóhoz, vagy öltőnadrághoz, cipőhöz felvenni fehér zoknit, nagyon durva. Köszönöm. De én úgy gondolom, hogy pont ez a protokoll az, ami nem változott. Tehát, hogy ami azért nagyon kicsikben az elegancia, szerintem az elegancia, és ha elegáns öltözékről beszélünk, akkor szerintem az valóban nem változott. Most például mi úgy ülünk itt, hogy mi nem vagyunk elegánsak. Hát, igen, de ez azért lehet, mert egy kötetlen beszélgetésre vagyunk egy podcastben. Azért itt farmerben, te is lehetsz farmerben, például a farmer az nem egy elegáns viselet. És ez nagyon fontos, ezt ne felejtsük el. Például diétadóra nem menj el majd létszes farmerben. Jó, nem fogok elmenni. Felmész, hogy szövetnadrágot vegyél föl, vagy valami ilyesmit. Mert ez a fontos, hogy ezekre oda kell figyelni. Szerintem nagyon-nagyon fontos. Neked egyébként kíváncsi, hagyj kérdezzek én is, hogy ugye, most
10x éves fejjel, ugye, még 10x éves vagy. 20x, de Na, mennyi? 22. Na, 22 éves fejjel, mit képzelsz magadról, mi leszel 10 év múlva? Te hogy látod magadat 10 év múlva? 32 évesen mi lesz az Ábel? Hát 32 évesen Ábel nagyon-nagyon remélem, hogy már egy pár filmet rendezett, és pár színházi előadást, és lassacskán már tanít. És hol dolgozik az Ábel? Az Ábel így fix munkahelyen egyetemen szeretne tanítani. Itt Marosvásárhelyen? Akár itt Marosvásárhelyen, igen. Tehát a rendezés az, mivel egy nagyon-nagyon jó pénz, csak nem feltétlenül gondolom azt. Tehát hogy én úgy gondolkodok mindig, hogy kell egy stabil munkahely, és egy olyan munkahely, ami olyan, hogy mind a kettőt nagyon szeretném csinálni. Csak hogy az egyik az, ahol tényleg így nagyon kiélem magam, és a másik pedig az, ahol tényleg átadok valamit. És nekem ez a kettő olyan, ami, hogy te is mondtad, hogy ez a játék. És én így gondolom, ez lenne a terv. Figyelj, ezt a célt, ezt tedd ki valahol, amit mindig látsz. Hogy ez motiváljon. Ezt írd ki mert eszel gondolom, mert én is eszek. Ezt tedd rá a jégszekrényedre, a frigideredre, hogy képbe legyél, mert ez mindig hajtson téged minden napokba. Mert sok olyan szituáció lesz, amikor elbukhatsz. De ez egy pillanat. És akkor szépen felállsz, ami legnehezebb, és tovább kell menni. És sose engedj abból, amit el szeretnél élni. És valaki keresztbe tesz neked, akkor nem gond, tovább mész. Mindig lesz valaki, akinek nem fogsz tetszeni, akinek nem lesz veled szimpatikus, de nem baj. Én megtanultam az életemben, nagyon fontos tanulság volt, nem szeretett mindenki engem. Nem, egyszerűen nem, de ez nem is baj. Én inkább azt mondom most már, hogy aki nekem fontos, azok szeressenek, azok az emberek. A többi mit gondol rólam? Who care? Ugye mondja a két báb, ugye a Muppet Show-ban, a két öreg, hogy who care? És igazuk van, who care? Senkit nem érdekel. És sose tántorítson semmit sem téged a célodtól. Én nagyon úgy élek, hogy ebben nagyon tudatosan élek. Nagyon. És talán túl későn jöttem rá arra, a 20-as éveim végén, hogy a legértékesebb dolog az idő. És ez sosem jön vissza. És szerintem az ember lesz sikeres, az ember éri el a célját, aki nagyon odafigyel időbeosztására. Nyilván az ember, amikor fiatal, akkor ez hajlamos nem odafigyel időre, mert hogy még fiatal. Mert hogy azt mondja, hogy úristen, hát még hátra van az egész életem. Szóval nagyon gyorsan telik az idő. Én ugye most leszek idén 44, és eszembe jutnak az egyetemi éveim, akkor egyidős voltam veled. De tegnap lett volna. És olyan gyorsan el fog repülni, hogy minden egyes pillanatot élj át, élj meg, és azzal foglalkozz, ami téged előre visz. Meg a szerettédet. És ne engedd ki a kezedből az időt. Ez a legfontosabb. Én beszéltek itt bármit a marketingről, az egy nagyon nem fontos. Az idő a fontos, az, hogy az becsüld meg az idődet. Mert szegény embernek is ugyanannyi van, mint egy gazdag embernek. 24 órája. De a te felelősséged, hogy mit hozol ki a 24 órából. Nem az enyém, nem a szüleidé, nem a párodé, hanem csak a tiéd. És mindenki a saját sikerért tehet. Nem várható el senki mástól, hogy segítsen neked ebben. Viszont te megtegyél mindent azért, hogy jó legyél. Jó legyél a szakmádban, hogy sikeres legyél. És ez csak az rajtad múlik, senki máson. Én ugyanez, hogy nekem megvan szabva saját magammal szemben, hogy mi az az idő, amit esetleg kell foglalkozzak új vevők keresésével, új partnerek keresésével, mi azért a munkával kell foglalkozkodjak. De nagyon fontos az is, hogy legyen magánéletem. Szóval fontos ez a, hogy is fogalmazzak, egyensúly. Az a legjobb szó rá. Nagyon fontos az egyensúly az életünkben szerintem. Átmentem most egy ilyen enyhe Szabó Péterbe, de hogy igen, de hogy ez a lényeg szerintem, az időt becsüljük meg nagyon durván. És egyébként, ha már marketingről beszélünk is időről, akkor ha megnézel, vagy nézzél meg, ajánlom, mert át tudsz keresni amerikai üzleti lapokra, mit tudom én, a Fortune, a Force magazin, de az amerikai kiadást nézd. Akkor az összes, nem az összes, de a nagy része hirdetéseknek arra megy rá, hogy egy időd van, egy életed van,
és mi levesztjük ezt és ezt a gondot a válladról, ezt megcsináljuk helyetted, és ezért több időt tudsz tölteni a szeretteiddel. Ez azért van, mert hogy a felelős pozícióban lévő emberek, akik döntenek cégekben, azok általában sokkal tudatosabbak már. Uh-huh. És ők tudják azt, hogy igen, a legértékesebb dolog az az idő. És ezt nagyon sokan elfelejtik. És önnékek azt mondom, hogy basszus, próbáljon mindenki a lehető jobban gazdálkodni az idejéből. Mert ki fog fogyni a kezünkből az idő? Pedig az a legértékesebb. Én is úgy gondolom, hogy az egyenlőségre kell odafigyelni, mind az időben, mind az életben, hogy egyenlően osszuk el azt, hogy kihez milyen mennyi időt teszünk bele, és az, hogy tényleg ez az egy időnk van, és úgy kell beosztjuk, hogy úgy feküdjünk le aludni, és úgy keljünk fel, hogy azt mondjuk, hogy megérte. Igen, így van. És ez is nagyon fontos, hogy megérte, hogy nekem ez így pont jó volt, és pont zseniális volt. Hát tényleg úgy volt lefeküdni esténként, hogy azt mondod, úristen, milyen jó napom volt. Igen. És úgy kelljek fel, hogy na milyen jó napom lesz. Igen, és ez pozitívan. Nem mindig könnyű úgy felkelni, azt hozzá kell tegyem, nem akarok álszent lenni, mert nyilván hazugság, hogy minden reggel úgy kellek fel, hogy úristen, milyen jó napom lesz. Valamikor nem sikerül, de arra kell törekedni, hogy sikerüljön. Ez tény. És nagyon sok olyan dolog van az ember életében, amit abban a pillanatban hatalmas problémának érzünk, de aztán rájössz kis idő elteltél, hogy úristen, az nem is volt probléma. Igen. És nagyon helyén kell kezelni az életben fejlő problémákat. Nagyon-nagyon helyén kell kezelni. Sokan nem tudják, nyilván ezt tanulni kell, én se tudom mindig, mai napig sem, de törekszem arra, hogy helyén kezeljem a problémákat. De most egy ilyen zseniális kép jutott eszembe, lehet, hogy láttam valahol, és az most csak így felvillant, hogy állunk a problémát, egy nagy-nagy oszlop, így nézzük felfele, és elmegyünk mellette, így megkerüljük, és visszanézünk már rá. Hogy annyira eltörpült igazából, igen, ahogy azt a kicsi utat megtettük, hogy eltörpült. Nyilván, így persze, mert nyilván, meg hát ugye egy probléma megoldás után már van ilyen tapasztalásunk, hogy már másképpen látjuk utána ezt a problémát. És ugye arra kell törekedni, és a munkában való hibázás, hogy beszéltünk erről, most visszatérnék rá, én mindig arra törekszem, hogy ne kövessem el kétszer ugyanazt a hibát. Mert szerintem az ciki. Uh-huh. Te azt nem tudtad megtanulni még, hogy tudnád azt kikerülni. Így van. Viszont hibázni lehet, csak törekedjünk arra, hogy hibázunk, akkor ugyanazt a hibát csak egyszer kövessük el. Ha még egyszer elkövetjük, az már rajtunk múlik. Hogy figyelmetlenek voltunk, hogy slendiának voltunk. Nem lehet. Ez a fejlődés kulcsa igazából. Így van. Hogy tanuljunk a hibáinkból, hogy figyeljünk oda. Ez nagyon fontos az én munkámban és marketingben is. És ott még mondtál egy gondolatot arról, hogy ugye nem mindenki fog szeretni. Erre én általában mindig azt mondom, hogy ha már valakik már nem szeretnek, akkor már valamit elértél. Ha már van egy réteg, aki nem szeret, akkor már valamit jól csinálsz, valamilyen irányba jól vagy. Hát elveső marketing szakma, úristen, Magyarországon, jaj, inkább nem mondok semmit se. De hogy volt egy időszak az életemnek, amikor nagyon, nagyon felkaptak a magyarországi koncertszervezők. Itt van a mikrofon, és akkor kéne kelni. Mindig ez van. Nem, szóval Magyarországon felkaptak a mindenféle konferencia szervezők. És volt, hogy hetente konferenciákon szerepeltem. Ami nyilván nekem abban a szakmai státuszomban fontos volt, mert hogy minél ismertebbé váljak. Uh-huh. Viszont az a közeg, semmilyen szinten nincs paritásban azzal a közeggel, hogy még meg tudok kapni itt egy egyetemen nálatok. Szóval sokkal többet ad nekem egy egyetemi oktatás, mint mondjuk egy bármiféle konferencián való felszólás. Nem beszélve arról, hogy én sosem voltam szakmailag irigy, én mindig elismertem úgymond az én pályámon játszó más marketingeseket is, de azonban nem mindenki ilyen. És sosem mentem bele pitián el harcokba, meg ilyesmiben, mindig kimaradtam ezekből. De melyik kötök lesz a boldogabb a végén? Hát nyilván én, és ez tök jó dolog. Ennyi. És ez pontosan azért van, mert hogy én nem érdekelnek ezek a dolgok engem. Én sosem értettem azt, hogy tud valaki másodpercenként szerepelni a tévében meg a konferencián, úgyhogy dolgozik is mellette. Nekem ugye nincs rá időm. Itt is az volt, hogy tegnap is, hogy véget ért a konferencia, én mentem a szállodaszobámba, és én dolgoztam, hogy nekem vannak ügyfeleim. És nekem csinálom kell a munkáimat. És nekem
pont jó, hogy belefér az időmbe az, hogy itt vagyok hétvégén tudok oktatni, de egyébként nem férne be az, hogy mit tudom én nem minden nap oktassak, mert hogy nincs rá időm. Mert akkor kiesnék abban az egyensúlyból, hogy vannak az ügyfeleim, és meg van a házas életem a feleségemmel. És az az egyensúly szent. És annak is kell lennie. Igen, abszolút. Amivel talán még adós vagyok magam felé, az egy könyv megírása. De nem visz rá lélek, mert hogy itt sincs időm rá, bár azt mondják, hogy mindig arra időnk, amit szeretnénk, és lehet, hogy ez egy menekülő duma tőlem, de hogy fontosabbnak érzem még most is a pénzkeresést és azért dolgozást, mint hogy én könyvet írjak. Csak azért, mert hogy ez presztízs kérdés az én szakmámban. És lehet, hogy egyszer eljön az ideje ennek, de most még nem találtam meg ezt az időt rá. Hát én most így nagyon-nagyon remélem, hogy kitartasz, és hogy majd egyszer megírod azt a könyvet, azt garantálom, hogy te pár múlva nem fogsz szerintem olvasni. Aspektisztelt. De ha addig is nem, addig igazából azt csinálod, amit szeretsz, ugye, és hogy az egyensúly meglegyen, és ez a szentség, és ezen kívül pedig nagyon örülök, hogy itt voltál. Köszönöm a záró gondolattal. Így. Ez egy nagyon szép záró gondolat volt, és akkor úgy gondoltam, hogy ezzel most lekeverem. És a többieknek, a nézőknek pedig, akik itt voltak velünk, ajánlom, hogy hallgassanak minket Spotify-on, nézzenek vissza Facebookon, YouTube-on, Instagramon is követhettek, és TikTokon is utolsó sorban. És köszönöm szépen, Héj Szilárd, hogy a vendégünk voltál ma este, hát még délután van, de már este. Én köszönöm a lehetőséget.